Sziasztok, Deli Gábor vagyok. Köszöntök mindenkit az új videómban. Köszönöm szépen az előző videómat, hogy ilyen sokan megtekintettétek, és ilyen sok embert érdekelnek a csalások. Ezzel a témával is hoztam nektek most a következő témát. Első körben szeretném megjegyezni azt, hogy az én nevemet és profilképemet több gerinctelen idióta patkány megcsinálta. Köszönöm már bocsánat a csúnya szóért. Úgyhogy arra kérek mindenkit, hogyha ezt a videómat nézitek, hogy semmilyen adatokat, se e-mail címet, se bankszámlaszámot, se telefonszámot, se Facebook adatot, semmit az ég egyet a világon ne küldjetek el. Az egyik okos tojás úgy írta ki ezt a kamu oldalt az én nevemmel és én profilképemmel, hogy ha jól, bár én nem akarok hülyeséget mondani, 10 000 hogyha pénzt akarsz keresni, akkor kérd ki a tanácsomat, azt hiszem bitcointot írta le, és hogy heti $10,000 lehet keresni. Nem lehet, én legalábbis ilyenről nem tudok, ha tudnék, akkor már csinálnám, nem tudok ilyenről. Ez is egy csalásos módszer, ne dőljetek be neki. Nem tudom, hogy ezeket az állatok, ezeket a kamu profilokat miért csinálják, én nem kérek senkitől semmit. Bármelyik őtök, hogyha nekem ír, azonnal akkor próbálok időmhöz mérten mindenkinek válaszolni. Nagyon szívesen adok tanácsot, nagyon szívesen elmondok mindenkinek mindent, hogyha itt TikTokon nem megy, akkor elmondom személyesen, Messengeren, felveszem mindenkivel a kapcsolatot, egy forintot nem kérek, szóval én a TikTokozás már eleje óta úgy csinálom, hogy bárkinek tudjak segíteni Magyarországon, vagy akár külföldinek, megpróbálom elmondani az én kis nyelvemen, ha nem érti, vagy mondjuk külföldi, akkor persze Google fordítózok, egy forintot nem kérek, nem azért csináltam a TikTok oldalamat, hogy sztár legyek, nem akarok TikToker lenni, nem akarok ebből élni, és azért csináltam, hogy nekem nem volt segítségem, amikor kriptózni kezdtem, hát ha ezzel tudok másoknak segíteni. Viszont nagyon sokat kaptam ettől az előző videótól, hogy vajon van-e kriptomafia és egyebek, kaptam nagyon sok negatív kritikát is. A legtöbb negatív kritikát érdekes módon a mozaik alfásoktól kaptam, vagy nem tetszett nekik az, ahogy fogalmaztam, vagy az nem tetszett nekik, hogy ők máshogy gondolják, mint ami le van írva. Nem tudom, most már a mozaik alfáról eddig ilyen semleges próbáltam lenni, se nem akartam pozitívumot mondani, se nem akartam nagyon negatívumot, próbáltam késztényeket felhozni. Nagyon sokat zaklattak már így, hogy már a mozaik alfától már hány ingere van, úgyhogy nem csak, hogy most nem fektetek be a mozaik alfába, a következő 10 évben nem fogok befektetni a mozaik alfába. És azt kell, hogy mondjam, hogy ilyen emberekkel, akik benne vannak, hát ez egy jó szar lett. Kapásból egy mozaik alfáról ennyit. Ugyebár a csalásokkal kapcsolatban, amit észrevettem, több szakirodalmi könyvet átlapozva, nagyon jól bemutatják a különböző írók a kriptó alapjait, elmagyaráznak bizonyos dolgokat. Viszont a scam, tehát a csalásokról, hogy milyen fajták, mi vannak egyebek, körülbelül talán ha 2-3 oldalt ír mindegyik író. Szóval érdekes, hogy persze lehet, hogy a könyvírásakor még nagyon nem voltak csalások, de hogy nem is gondoltak abba belőle, hogy ennek mekkora csalás lehet, hogyha ezt az egészet elkezdik hype-olni, és ugye megy fölfele a kriptó, egyre híresebb és népszerűbb lesz, akkor nyilván ugyebár egyre több lesz a csaló. Az elmúlt napokban nagyon sokat gondolkoztam a csalókkal kapcsolatban, hiszen több más csalók vannak, és szeretnék egy kicsit elvonatkoztatni, ugyanis az én saját véleményem, ez az egész videó, én úgy gondolom, hogy 2 féle csaló létezik. Ugyebár a kriptóban, meg a tőzsdén ugye van bikapiac, medvepiac, én is hasonlóképpen kategorizáltam őket, vannak a farkasok, és vannak a rókák. De hát most a farkas mire vadászik? A birkára. A róka az ugye ravasz, ugye? A farkassal kezdjük. Van a farkas. A farkas alapú scammek, akik állnak mögötte. Igaz, hogy legtöbbnél botok állnak, tehát ugye programok, de ugye a programok mögött is emberek állnak. Tehát vannak a farkasok. A farkas a birkára megy. A birkáról mit kell tudni? Hogy buta. Ugyebár a mesék szerint legalábbis. Ezzel nem akarok senkit megbántani, ne értsetek félre, senki ne vegye magára. De van a birka.
Kire gondolhatok birkaként? Hát ha azt veszük valamilyen értelemben, én magam is egy birka vagyok, hiszen nem csak azért, mert hosszú a szakállam és nagy a hajam, hanem mert ugyan van kriptotudásom, de mondjuk egy 5 éve kriptóban mozgó emberhez képest meg se tudom közelíteni azt a szintet, mert ugye neki több tapasztalata van, kvázi. Ugye alapokat tudom, ezáltal én egy alacsonyabb tudású ember vagyok. Tehát a farkas olyan embereket próbál meg kizsákmányolni, kihasználni, akik nem tudják a kriptot, most kezdték el, hallottak róla, de nem tájékozottak. Viszont van a róka. Na, a rókával mi a helyzet? Ugye mit mond a közmondás? Ravasz, mint a róka. A róka az kire fog rámenni? Hát ugye a farkas az ugye bekebelezi azokat, akik úgymond kvázi nem értik a kriptót. A róka nem biztos, hogy azokra fog ráállni, akik nem értik a kriptót. Persze lehet, hogy eljátszik velük, egy-egy kis csont jól jön, de a rókánnél sokkal kifinomultabb, és vannak ilyen csalók, akik megpróbálják az olyan embereket megvezetni, akik kapzsik. Ugyanis mi van a kriptóval, meg az egész pénzügyi piaccal? Minél mohóbb, minél kapzsibb valaki, annál hamarabb fel lehet ültetni egy nagy lóra, és annál hamarabb is lehet onnan dönteni. Szóval azok az emberek, akik mohók és kapzsik, tehát kiírja egy csaló, hogy $10 USDT-t befektet, $100 lesz egy hét múlva. Oké. Tehát van nagyon sok ember, aki nem érti, hogy mi ez az egész, megcsinálja, elküldi, nem kapja meg. A mohó és kapzsi ember mit csinál? Ugyanezt. Csak ő nem $10 fogja kezdeni, vagy $1000. Abból lesz $10,000. Ez igen, ez már profit. Na igen, tehát a rók az ezekre fog ráállni. Persze ez a fajta kategorizálás ugye sehol nincsen leírva, egyetlen egy ilyen szakirodalmi könyvbe se, vagy szakmai folyóiratba, úgyhogy ezt én saját magam kezdtem el kategorizálni, hogy van a róka meg a farkas. Aztán lehet, hogy még szét tudjuk bontani ezzel egy másik dologra. Az a baj, hogy a csalások száma egyre jobb lesz. Tehát a csalók is már egyre újabb technikákat vetnek be, próbálnak a lehető legjobban kizsákmányolni mindenkit, átverni, és az a baj, hogy nem sokára eljutunk arra a szintre, ugye már egyre több ember hozzáfér a mesterséges intelligenciához, egyre jobb dolgokat lehet kreálni, hogy bizony eljutunk arra a pontra is, hogy már lehet, hogy a profik se fogják tudni megkülönböztetni a csalást a nem csalástól. És innentől már egy kicsit morcosabb lesz a játék, amikor majd az embereknek elkezdenek eltűnögetni különböző kriptovalutáik, és elég nehéz lesz utánuk menni. Szóval mindenkit arra kérek, hogyha ezt a videómat idáig is végignézted, hogy nagyon, de nagyon legyetek résen. Ha valamiben nem vagytok biztosak, bele se kezdjetek. Ha valami egy kicsit gyanús, azonnal hagyjátok ott, álljatok félre, illetve bárki bármit mondjon. Még mielőtt azt mondjátok, hogy már pedig én ezt kipróbálom, biztos, ha a Jóska szomszéd azt mondta, akkor ez biztos úgy van, racionálisan gondoljátok át. Tehát létezik mondjuk olyan program, hogy én 10 USDT-t befizetek, és mondjuk 150 USDT-t visszakapok 2 héten belül. Tehát ez mekkora kamatozás. Tehát annak utána számolni, hogy 2 hét alatt mondjuk ekkorát tud kamatozni a pénzünk, ott milyen kamatnak kell lennie. Tehát utána számolom, és már rájön arra, hogy ez hülyeség, ez fasság. Ilyen nincs. Tehát a kriptó decentralizált. Máshogy működik, mint egy bank. De a kriptóban sincsenek ilyen brutál nagy számok. Ha vannak, akkor az tuti ott csalás. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, kövessetek be további tartalmakért, próbálom a lehető legjobb csalással kapcsolatos videókat is készíteni nektek. További szép estét, sziasztok!